Festőként végeztem, de elsősorban intermediális művésznek gondolom magamat. A művészi praxisomban, ami közel már 40 éve tart, elsősorban metafizikai és ontológiai kérdéseket járok körben, különböző eszközökkel. Ennek a folyamata egy kutatás, analízis, és aztán ez a folyamat szűkül le végül arra a komplex environmentekre, ami jellemző az én művészeti munkásságomra. Ezek olyan installációs helyzetek, amiket bármilyen irányból lehet olvasni, és több rétegű összefüggésrendszert alkotnak. Az itt látható munkák 2012-ben a Trafo Galéria teljes terében voltak kiállítva. A kiállítás címe Grigori Gurdjieftől lett kölcsönözve, aki a 20. század elején egy ilyen misztikus író, filozófus, gondolkodó volt, aki felvetette ezt a kérdést, hogy a világegyetemben minden valamit táplál magából, és reciprok módon tápláléka is lesz. Ezt a gondolatot próbáltam kiterjeszteni a memetika területére, ahol szintén a gondolatainkkal táplálunk valamit, és aztán, amikor ez egy mém komplexé válik, akkor elfogyaszt bennünket. Hát ennek mindenféle spirituális, pszichológiai és fizikai összefüggése is vannak, és mindezeknek egy ilyen szép metaforája. Ez a minden eszik, minden megértetik. A neon installációban latinul lett ez a mondat kiírva, és hát ilyen absztrakt elemekkel egészítettem ki ezt a szöveget. Ez tulajdonképpen a kiállítás címadó munkája is. A csontokról annyit lehet elmondani, annak a DNS csontok lett aztán a címe. Mind ilyen vasárnapi ebédeken elfogyasztott csontokat főztem ki, és impregnáltam, és ezek lettek ebbe a helyzetbe itt összeállítva. Tehát a csontok, mint örökítő anyagok is, és elmúlt dolognak a fosziliái. A harmadik mű az 2013-ban egy német köztéri nemzetközi kiállításon valósult meg. Aquapark címen futott ez a projekt. Egy helyi szeszfőzdének a gyárkéményére volt felírva ez a német szöveg, a Gefangenes Auge, azt jelenti, hogy a szem csapdája, a néző pontnak a foglyulejtése volt itt a cél. Ez ott volt hónapokon keresztül, és aztán ebbe a formába tudtuk kiállítani, hogy két részre szedtük. Mindig keresek valamilyen kapaszkodóst, egy-egy témát, ami beindít, és ezeket általában ilyen alibiként szoktam tekinteni. Most itt az alibi az nem egy megúszás, hanem egy ürügy, ami egyfajta kiindulási pont is.